Na, hello! Hol a labda? Zsófi, hol a labda? Ott a labda, igen, ügyes vagy. Mi az ott, Vava? Hol a háló? Hol a háló? Az a hajad. Jaj, nem, ügyes, hogy az a hajad, igen. Körbe, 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 körbe. Körbe, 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 körbe. Körbe, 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 körbe. Ó. Hol a Pi? Ott repül. Ott a repülő. Ott a Pi, jupi. Hoppá. Hoppá. Hopp, hopp. Nyuszi, hopp. Ugri, bugri, kis nyuszi. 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 Jaj, de jó itt. Ott megy a repülő, igen, ott megy. Na, szia, Zsófi! Zsófi! Zsófi, puszi! Jaj, köszönöm szépen! Köszönöm, szia! Szia! Szia!